egy toll. De milyen toll, bazd meg, egy lótoll? Hát lesz... A kurva anyád, ez nem lótól, ez egy madártól. Hát az meg mi? Hát ez jó tudni. Várjátok már meg a kurva anyátokat! Hát baszd meg, gyere utánunk, baszd megyünk. Jó van. Várjátok már meg, baszd. Jó, jellegút. Ja, fasztugrál. Beverte a pofámat. Faszomat. Hé, ez is te hibát, disznószájú. Minden fitba szólt, köcsög disznó. Hagyjátok be. Pedig azt olvasom a könyvbe, hogy most megszedem a kalapomat, úgy felmászok, mert még is fasz vagyok, bűvészelek egyet, és kihúzok egy nagy patkányt. Csizi-bucsi-bá, leírt egy getis patkányó, yeah! Nem csinálsz, baszni? Ez nem egy patkány, ez egy... Hát, ja, ez egy ördög. Nem, csak vagyok a kurva anyád. Oh! Bazd meg, ez meg hova tűnt, bazd? Hát ez már nem igaz. Bazd meg, gyere nekem, takarodjál vissza anyádba, ha már kibújtál. Abból a tojásból, abból az ából, te reped faszú, tökös. Mennyi az a... bazd meg. Itt egy picit. Kurva anyád, eltört a hátam. Bocsánat, csak direkt volt. Bazd meg. Kurva anyádat, elmész innen faszomba. Pittangot szedtem, kurva anyád. Mi a fasz van, gyerekek? Megint mi a fasz csináltatok? Add ide! Bazd meg, lesz mit nyalogatni. Bazd meg, ez jó szak. Figyelj, miatt az elhagytam egy pittangot, te teljesen megbolondultál. Bazd meg, gyere ide, hagyd basszam meg apádat. Gyere, nyuszi, hagyd basszam meg. Gondolkodjunk. Az a geci bagoly mi a faszért incselkedik velem? Mit húzod a feje? A fasz ki van már ezzel a kis gecivel? Ne repüljél! Repüljünk már egy kicsit, most jó van, üljünk le. Repülj anyádba. Puk. Meg nem jön le rólam ez a lótól. Figyelj, itt ez kesztyű, beleszartam, pont neked van. Kicsit büdös, de ha kimosod újra, húszagú lesz. Bazd meg. Mi a fasz van rajtad ennyitől? Mi a fasz csináltál? Ráfogott a kezembe. Hát bazd meg, most mit csinálja? Faszom, szedd le azt a sok szart, mert nagyon üzlektő, csúnyaság. Én szedem a pitypangot, te meg... Hát de most mi bajotok van velem? Most szomorú vagyok, mi ott? Hogy nézek én ki? Tiszta tollas borz vagyok. Hát, valaki jöjjön! Hát, ez nem igaz. Megyek inkább betűzelek. Szevasz, koma, jöttünk inni. Van vodka. Nincsen, bocs. Inkább mossátok le rólam ezt az egész szót. Utána majd szerzik a port. Figyelj, itt egy szaros kesztyű, neked kell? Nem kell, kösz. Majd szerzek én magamtól a kukrát. Figyelj, szeretném, ha megkurnál, mert viszket a puncim. Tudod, milyen az? Nem tudom megvakarni, ez a kesztyű olyan nagy. Lelóg, látod? Kitáltam és lelóg. Megvakart a puncim. A csőröd csípkedj bele. Jó lesz. Faszol, látod? Most... A kurva anyád, ez fájt. Tessék, itt egy méhecske. Júj. Azért, hogy nagyon megcsípett. Mindjárt megcsíp, vigyázzál már. Rákos geci, mit csináltál már?
Ó, bazd meg, ez fáj. Még a rugó is kiesett. Nem látod? Ó, bazd meg. Mi a fasz csinál? Azt mondta, már itt is kavarja a szart. Ja, az a geci szamár mindenbe belőti az órát. A faszom tetves vagyok, nézed már ott egy kis bogár. Mi a faszé van az ott? Nincs tett hajam. Így. Figyelj. Itt vannak mélyecskék,